Sziasztok! A mai tartalomban a használt lemezek témakörét járnám körbe egy kicsit, és próbálom tömören elmondani ezt a dolgot. Azzal kezdeném, hogy van egy nem hivatalos lista, én úgy tudom, hogy nem hivatalos ez a lista, nem is fogom felsorolni nektek, amely a gyártás minősége szerint osztályozza az országokat. Tehát, hogy egy-egy album melyik országban készült. A következő az a gyártási éve egy-egy albumnak. Ez két dolog miatt fontos. Az egyik az, hogy esetleg ez az album ez egy első kiadás, illetve vannak gyártási évek, amikor egy-egy albumnak az újrakiadása nem lett olyan jó minőségű, esetleg a remaster nem volt jó, vagy a gyártása ennek az albumnak. Ezekről vannak különböző blogok, leírások, akkor el lehet ezeket olvasni. Akit érdekel, az olvasson után. A következő az egy minőségi osztályozási rendszer, ezt mindenhol a világon ismerik és elfogadják. Ez egy betűjelölés, W-nél kezdődik és egészen az M betűig tart, nem fogom felsorolni. A leírásba beraktam egy linket, ráklikkeltek és ott el lehet olvasni, hogy mi mit jelent. Ehhez csak annyit tennék hozzá, hogy ez a betűjelölés nem csak a vizuális állapotra vonatkozik, hanem magára az albumnak a hangjára is. És most következik a kereskedők, illetve eladók szerepe ebbe az egészben, ugyanis mindent, amit itt felsoroltam, nekik kell megállapítaniuk egy-egy eladni kívánt albumról. És ezt nem csak vizuálisan kell megtenniük, hanem jó esetben végig is kell hallgatniuk, de minimum azokon a helyeken, ahol esetleg hibát észlelnek vizuálisan, ott bele kéne hallgatniuk az albumba. Illetve még egy fontos dolog, hogy hiába hallgatja meg mondjuk az eladó a lemezt, mert ő egy tisztességes eladó, ő sem tudhatja, hogy előtte esetleg, ha csak nem a saját albumjáról van szó, hát ő sem tudhatja, hogy milyen lemezjátszón játszották ezt le, milyen állapotban volt a tű, milyen típusú volt az a tű, hogy volt beállítva a lemezjátszó, ha esetleg ezt egyáltalán be lehetett állítani. Tehát ezek a dolgok azért mindig lebegjenek a szemetek előtt, hogyha használt lemezt vásároltok, mert lehet, hogy otthon csalódás fog érni titeket. Most néhány tanács használt album vásárlásához. Az első és legfontosabb, hogyha olyan helyen vásárolsz, ahol meg tudod nézni az albumot, akkor ezt sose siessd el. Tehát jól nézd meg azt az albumot, rendesen nézd át a lemez felületét, hogy mennyire karcos, vagy hajszálkarcos, van-e benne új lenyomat, nincs-e benne új lenyomat. Később az otthoni lejátszásnál pattoghat a lemez, vagy esetleg serceghet, vagy hogyha olyan úgy fogták meg azt a lemezt, hogy koszos volt valakinek a keze, mint például, amit most fönn van a lemezjátszón, ez a Mary Mollónak az egyik albuma, ezen egy komplett új lenyomat készlet van, és ráadásul nem csak simán új lenyomat, hanem koszos volt az illetőnek a keze, és bele is ragadt elég szépen a barázdákba, szerintem sosem fog kijönni, hallani a hangján, hogy végigmegy a barázdán a tű, hogy hol van az új lenyomat konkrétan. Ezekre figyeljetek. Figyeljétek meg a borítót, milyen állapotban van, mennyire körkopásos, ezek mind-mind árulkodó jelek, hogy esetleg az album milyen állapotban lehet. Most beszélnék a tapasztalataimról egy kicsit, van negatív is, de sokkal több a pozitív tapasztalat. A negatív tapasztalat az, hát ez egy helyen történt, ahol volt egy árus, aki csak vinilemezeket árult, és ott volt egy Chuck lemez, nem mondom, de jó, végre egy Chuck lemez, örültem neki, és rögtön ott kezdte az eladó, hogy lejátszatlan a lemez. Mondom, hát ez fantasztikus, mondom, imádom ezt a mondatot, és kivettem a lemezt a tokjából, kihúztam a belső tasakból, és úgy el volt görbülve a lemez, hogy nincs az az ember, aki fölrakná a lemezjátszójára. Hát ezt ő észre sem vette eddig, mondta az árus, én meg mondtam, visszaraktam a belső tasakba, meg a borítójába a lemezt, mondtam neki, hogy jó, hát akkor dobja ki, mert ezt maximum dísznek lehet használni. És most beszélnék a pozitívról, mert hogy ebből sokkal több van, mert amelyik boltba eddig én vásároltam, esetleg valamelyik csoportból, vagy esetleg egy hirdető személytől, az mindig jól állapította meg az albumnak a minőségét, és ebből fakadóan az ár is megfelelő volt egy-egy albumnak, és ilyenkor mindig pozitív a tapasztalat,
és ezek inkább a fontosabb dolgok. Az én véleményem az, hogy kis hazánkban nagyon szerencsések vagyunk ebből a szempontból, már a legtöbb eladó az nagy figyelmet fordít egy-egy albumnak a minőségi besorolására és az árának a meghatározására. És mivel, hogy sokan kérdezték, hogy honnan szoktam használt albumot vásárolni, erre csak annyit mondanék, hogy mindenhol, ahol belebotlok használt albumokba, és jó áron adják őket, ott szoktam körülnézni és vásárolni. Köszönöm a figyelmeteket, Tamás voltam, és ti a Direct Life 33-at láttátok. Sziasztok! But as crazy as it sounds, watch me.